Hello Polgárnet, JP! Hello Polgárnet, Darola! Itt az ideje szigetet foglalni! De vajon melyiket? Sziasztok! Vajon melyik a világ legszebb tengerpartja? És milyen az, és melyik az, amit a világon a legeslegtöbbet fotóznak? Azért állítottam oda, hogy gondoltam, hogy előbb-utóbb megyen neki. Vajon milyen magyarként élni a világ legszebb szigetén, egy paradicsomba, Seychellen? Én fölkapcsolom a villanyokat, mert itt most tök sötét van. Lehet, jó, mert most azért sötét kezdeni lent. És vajon milyen egyedül Robinsonként élni egy privát szigeten, és mi minden kell megenni, hogy túléljük mindezt. Gyakorlatilag megmutatja, és utána elmegy. És itt hagy minket a csodába. Itt hagy, és itt a leprás szigeten maradunk. Maradtam egyedül, szerintem ezt azért kaptam most, amire én a múltkor lenyújtam az autóját. Megyünk repülővel, hajóval, kis hajóval, nagy hajóval, mindenféle őrült járművet ki fogunk próbálni azért, hogy a 115 Seychelles szigetek közül hetet legalább meg tudjuk nektek mutatni. Valaki folyamatosan keresi az új otthonunkat. Így van, keresem, és azt hiszem, hogy meg is találtam. Zuhanyzom, nézem a város, senki képes lennél rá. És senki nem lát, de én mindent látok. Mert az Árpi már megint máshova akar települni, és úgy érzi, hogy képes lenne egy modern Robinsonként valami túlélni. Teljesen deszkából megcsinálom, ezeket a részeket bedolgoznám. Itt tudnánk élni egy ideig. És hogyan szerzünk hangos bizonyítékot arról, hogy ez bizony a nászutasok szigete. Na, egyéb bunkó, ne hallgatózz. Vagy hogyan állunk bosszút a denevéreken? Az az igazság, hogy itt van gyümölcsevő denevér köri. Mint mindig, most is végig őszinték leszünk. Most is, mint ahogy ezt megszoktátok tőlünk. Se engedjenek ki, én leugrom! Ne, kérlek, ne! Most egyelőre annak is örülünk, hogyha éppen ki tudunk kérdezni a szigetről, ha azért meg tudunk harcolni, és tényleg nem arról van szó, hogy bevisznek bennünket egy ilyen másik épületbe, aztán kiveszik a szerveinket. Nem mindig, hát én legelegánsabban fogunk eletek mutatkozni. Ne, és erre még egyetek hullám. Ne, jaj, finom. Haj, ne, bockodj. Milyen itt élni, milyen a kalózok nyomába menni, és milyen, amikor az Árpi tényleg talál valami. Jobbra kell úsznod, tudod, nem balra, ahol a csajok vannak. Megtaláltam a kalócskincsnek egy darabját. És hogy miért pont Seychelles? Nos, azért, mert az egyik legáltalánosabb hely, mert még nem voltunk itt, mert azt mondják, hogy a földi paradicsom, ennek így együtt utána fogunk járni, plusz majdnem annyian vannak mint ti, meg mi. Így van. Tehát mi lenne, ha esetleg megpróbálnánk egy cserét lebonyolítani? És ide költözhetünk mindannyian. Nézzétek az új barátnőmet, szeret velem szelfizni. Szia! Oda menjél föl! Hova? Oda a végére, Ennyire hülyét ne csinálj belőlem. Nézzétek el, ha bakizunk, nézzétek el, hogyha a technika nem mindig működik. Általában mindig az volt, hogy a legjobb felvételek vesztek el. A legjobbak és a legfontosabb feltételeké. Nem volt hang, vagy valami baki volt. Bekapcsoltam, megnéztem, föltöltöttem, nem volt meg. Nem nyomtam a gombot. Ja, mikrofon, bájj! Mert mi nagyon jól tudjuk, hogy az idei nyáron sokan egyáltalán nem tudnak utazni, és ezért szeretnénk veletek ezt az élményt megosztani, mert úgy gondoljuk, hogy ezzel mégiscsak valamifajta élményt vihetünk így kamerán keresztül is a ti életetekbe be, és egy kicsit segíthetünk átészelni ezt a helyzetet. Szombaton és szerdánként vetítjük ezt le. Kíváncsiak vagyunk, hogy mit szóltok ahhoz, hogy most először indítunk a fennállásunk óta egy sorozatot. Na, egy kis kulisszatitok, ilyen, amikor Árpi állítja azért, hogy jó legyen. Mi nagyon izgulunk, nagyon várjuk. Legyetek velünk, tartsatok velünk, lájkoljatok nekünk. Úgy van. Nézzétek a filmeinket, szerda és szombat, ne felejtsétek el. Sziasztok! Sziasztok! Hello, Polgárnyák!